Kicsit olyan ez a felvétel, mint az ideglelés, hogy így mindig egy picit bekapcsolódunk. Szóval elindulunk stoppal, megnézzük, hogy manapság mennyire egyszerű ez a megoldás, hogy kiadjuk a vonatot, a buszos, az Ubert, meg a minden izgalmat, és megnézzük, hogy mennyire jó fejek Magyarországon az emberek. Felvesznek egy két nagyon jó szituáció emberkét, az első. Jössz? Csináltunk egy tök jó kis táblát is, mert hogy így vagyunk élet. No, az a sztori van, megkérdeztük a helyi benzinkutost, hogy jó helyen vagyunk-e, mert a neten azt írták, hogy innen egy órán belül fel tudnak venni. Na most, miután megcsinálták ezt a csodát ide mögénk, nyári gyerekek a Balatonparton, Dunakanyarban a keszegemet hajtom. Nyári gyerek vagyok, kacagok, nevetek, amíg csillog a szemetek. Na, az a helyzet, hogy... Hol vagyunk? Hol vagyunk? Balatonföldváron vagyunk, úgyhogy teljesítettük a projektet. Nagyjából 20 percet kellett várnunk kint az út szélén, az M7-esen, ugye? Igen, az M7-esen. Egy nagyon jó fej, középkorú férfi volt, aki felvett minket. Nagyon jót beszélgettünk végig lefelé. Elég sokat mesélt arról is, hogy ő korábban fiatalként stoppolt, úgyhogy innen jött a feeling, hogy minket is felvegyen, mert hogy neki is milyen jó érzés volt. Tehát nekünk is borzalmasan jó érzés volt, mert utána nagyon-nagyon durrán elkezdett esni az eső, igazából elég lassan haladtunk le, de itt vagyunk, és sunshine van, úgyhogy nem jön tovább. A vonat mögöttem? Mögöttem. Ja, azt nem tudom. Úgyhogy megyünk tovább. Strand? Strand. Első helyszín, Balatonföldvár. Hajrá, Balatonföldvár! Jó! Na, itt vagyunk a Szélkakas Bistróba, úgyhogy teszteljük az első egységet, ahol megnézzük, hogy milyen a vendégszeretet. A helyzet az, hogy a rozé hideg és jó. Honnan származik? Hát bízunk, Balaton mellék, biztos. Balatoni rozé, nagyon kedvesek, és egyelőre mi vagyunk csak. Nekem a Balaton, a Riviera, napozni ott szeretek a homokon. Nekem csak jó estét, a Bonacera, nem töröm más szavakon, a Kobakom. Nekem a Gellért-hegy, a Himalája, bár kicsit alacsonyabb, mint a Dadás. De nyári éjszakán igazi pálya, szavamra van olyan szép, mint bármi más. Soha se kergetek én déli bábot, józanul járok, s nem álmodom. Utazni szeretek, de majd kibírom, ha nem lesz farmom, vagy nyugaton. Nekem a Balaton, a Riviera, ettől nem tántorít el a tél a fagy. Szívedet akarom elvenni még ma, mert az egész nagy világ nekem te vagy. Olvastam könyveket, megnéztem filmeket. Ez szar volt. Kell valami jobbat, frappásra, mi vagyunk csak. Ennyi kellett volna. A rozé jó, az idő jó, kell ennél több. Első fröccsöd.